Tisztelettel és szeretettel köszöntöm Önöket, köszöntelek benneteket, kedves diákok! Ezen a különleges Edutus főiskola által készített polimédia előadáson, melyhez hozzátartozik, hogy a felsőoktatási főosztály, az Oktatási Hivatal felsőoktatási főosztályának szakmai segítségével és támogatásával készült, és azért készítettük, hogy a 2012. évi felsőoktatási felvételi eljárásban résztvevők számára az eljárásban való részvételt megkönnyítsük, és ezáltal segítsük. Elsőként mindjárt nézzük a határidőket. A felsőoktatási felvételi tájékoztató a felvi.hu, illetve az elektronikus felvételi indulása a felvi.hu-n 2011. december 15-én megindult. Az elektronikus felvételi eljárásról egy másik polimédiás előadásban részletesen szólunk. A jelentkezési határidő a 2012. évi felvételi eljárásban a 2012. szeptemberében induló képzésekre 2012. február 15-e lesz majd. Az elektronikus felvételi hitelesítésének határideje, amelyet a polimédia előadásban is részletesen magyarázunk, illetve amely a felvételi eljárásban való részvételt validálja az elektronikus eljárás vonatkozásában 2012. február 23-a. A regisztrációs csomagok kiküldése 2012. április 30-a. Az adat- és sorrendmódosítás, illetve dokumentumpótlás 2012. július 10-éig lesz. Eddig lehet és ekkorig lehet módosítani a megjelölt képzéseknek a listáját, és a ponthatárok megállapítása, vagy immár hagyományosan a pontot parti 2012. július 24-én kerül majd megrendezésre, illetve ekkor lesz a vonalhúzás. A prezentációnkat, illetve a polimédia előadásunkat a pontszámítási elvek, az érettségi követelmények, illetve a finanszírozási módok változására, illetve változatlanságára építettük fel, ezzel is megkönnyítve és helyenként hangsúlyozva, hogy mi az, ami az eljárásban változatlan marad, és mi az, amely az új eljárásban most megváltozik. Változatlanok a pontszámítási elvek, így tehát tanulmányi pontokból 200, és érettségi pontokból is 200 szerezhető az alábbiakban részletezett módon, és hatályban maradt a kedvezőbb számítási mód választásának elve is, amely vagy a tanulmányi pont és az érettségi pontszám és a többletpontok halmazának értéke, vagy az érettségi pont kétszerese és a többletpontok, amely a jelentkező számára az eljárásban kedvezőbb. Változatlan a pontszámításban a középiskolai eredmények pontszáma, amellyel maximum 100 pont szerezhető, és részleteztük, hogy ez hogyan áll össze analitikusan. Ugyancsak változatlan az érettségi eredményekre kapható maximum 100 pont számítási elve, melyet szintén a pont alatt részleteztünk. Ami viszont változik a pontszámításban, az a természettudományos tárgy megjelenése, amely egy legalább 2 évig tanult természettudományos tárgy utolsó 2 tanult évének évvégi eredményét jelenti, vagy pedig 2 legalább 1 évig tanult természettudományos tárgy esetén a 2 tárgy utolsó tanult évvégi eredménye az, amely a pontszámításba beleszámít. Ha viszont nincsen eredménye természettudományos tárgyból a jelentkezőnek, akkor másik, az általa választott tárgyból is számítható ez a bizonyos tanulmányi pont. Ebben az esetben a jelentkezőnek viszont nyilatkozatot kell mellékelnie a középiskolai bizonyítvány minden évvégi oldalával együtt. További változás a pontszámításban az, hogy az eddigi 200 pontról 240 pontra nő a minimum ponthatár, számításának szabályai változatlanok, a többletpontok számítása nélkül kell a 240 pontot a jelentkezőnek elérnie. A felsőfokú szakképzés esetén marad a jelenlegi 140 pont, mint a jogszabályi minimum ponthatár, ebben tehát nincsen változás. További változás a pontszámításban a felvételi összpontszám tekintetében az, hogy az alapképzésben, egységes, osztatlan képzésben, illetve a felsőfokú szakképzésben a felvételi összpontszám maximuma 480 pontról 500 pontra nő.
A tanulmányi pont és érettségi pont számításának módja alapjaiban, illetve azok maximumát tekintve változatlan, továbbra is 200-200 pont lehet. Többletpontok alapján viszont az eddigi maximum 80 pont helyett 100 többletpont adható, így jön létre a maximálisan elérhető 500 pont. Emelt szintű érettségiért az eddigi 40 többletpont helyett 50 többletpont adható tárgyanként, maximálisan pedig 100 többletpont érhető el. A pontszámítási változások és változatlanságok után nézzük meg az érettségi követelmények változásait. Változások az érettségi követelményekben 2012-ben. Az érettségi pontot adó érettségi vizsgatárgyak esetében a szakmai előkészítő tárgyak változásait nézzük. A következő képzési területeken az agrár, gazdaságtudományok, műszaki tudományok, nemzetvédelmi és katonai tudományok tekintetében egyes szakmai előkészítő tárgyak nem választhatóak, helyettük azonban új előkészítő tárgyak választhatók. Idegen nyelven tett szakmai előkészítő tárgy viszont nem vehető figyelembe. Az érettségi követelmények változásai után a harmadik elemként, tehát a pontszámítás, az érettségi követelmények után a finanszírozási formák változásait is nézzük meg. Ez az új felsőoktatási törvényben változik meg, az változtatta meg. Korábban az államilag támogatott és a költségtérítéses képzési formát az állami ösztöndíjas, állami részösztöndíjas és az önköltséges képzési forma váltja fel. Az államilag támogatott esetében az állami részösztöndíjas finanszírozásnál az állam teljes finanszírozást vállal a hallgatóképzése vonatkozásában, a részösztöndíjas tekintetében pedig fele finanszírozást vállal, az önköltséges, költségtérítéses finanszírozási forma esetében pedig a hallgatónak, illetve a jelöltnek a választott költségtérítéses tárgy önköltségét önköltségi áron kell megvásárolnia. Nagyon fontos, hogy a jelentkezési határidő az eljárásban, mint már a legelején is említettem a prezentációnknak, február 15-e. Ez egy nagyon fontos határidő, minden döntésünket, az ezzel kapcsolatos eljárási cselekményeket eddig a határidőig kell elvégezni és megtenni. Reméljük, hogy ezzel a prezentációval is ebben segítségetekre voltunk. Bármilyen további segítséggel rendelkezésre állunk az EduPont szolgáltatásunkkal a www.edutus.hu oldalon. Köszönöm szépen a figyelmet!